Tasidelek. Miben segíthet a hipnózis? Kezdve az érzelmi problémáktól, veszteség, félelmek, idegesség, stressz, vagy fizikai problémák esetén kiváltó okok semlegesítésén, és itten fizikai betegségnél nem én fedeztem fel a kereket, úgy ahogy a pszichoszomatikát sem, én csak használom, amit egyesek 20-30 éve felfedeztek, és a hipnózis majdnem minden téren segíthet fizikai és érzelmi problémák esetén, semlegesítve a kiváltó okot, vagy újraírva a személyes történelmet, mindegy milyen technikát használva, a hipnózis fizikai betegségeket is regenerálhatja, mármint a szervezetet regenerálhatja a fizikai betegségek esetén is. Mindegy, hogy rákos betegségekről beszélünk, vagy egyszerűen félelmek és érzelmek, vagy vesztesség, haláleset. Minden ilyen esetben létezik legalább 2-3 hipnózis technika, ami segíthet. Miért nem használják minden téren a hipnózist? Mert még létezik az a régi módi vagy ókori mentalitás, hogy csak az orvos, vagy csak a pap, vagy a lelkész az, aki segíthet és megoldhatja a problémát, viszont minden esetben lehet egy kosza gondolat, egy mentális kép, vagy egy ijegység, ami kivált különböző betegségeket, érzéseket, állapotokat, és a hipnózis, a hipnoterápia mindezekben segíthet. Feltéve, hogy az egyénnek van elég esze, és hipnózishoz folyamodik, és akkor is elfogadja azokat az utasításokat, amiket kap, ahhoz, hogy az életét megváltoztassa. Van, amikor ennyi az egész, egy klik az, hogy az embernek az élete megváltozzon. A döntés a tiéd. Ha ismersz valakit, akinek érzelmi vagy fizikai problémái vannak, ajánlhatod neki a lehetőséget, nézzen utána, hogy a hipnózis mit is tesz, miről is van szó, hogy hat, és van egy lehetőség, hogy a problémáját megoldja. Bárkinek. Tasidelek.